Várja. Már megy a videó, csak kell a fény. Adok lámpát, Na, ha ez valamit segít. De arra világít. Szép lassan. Slowly. Vigyétek, Várjál, tegyetek vissza. Ja, jó, oké. Ki van a között? De meg kell innod, Krisztián, nagyon szegény. Nem tudom hova lerakni. Még egy kis hátra. Ne fog esni továbbra. Én is attól félek. Szóljál? Ne fogd. Leesik, bedobd. Még kell. Nem tudom, hogy vagy vele. Hoppá, a bor gyerek, Annyira rám. Valami akkor... Gyerünk még kicsit. Várjál, hát. Még megy hátra? Megy ám. Jó, most lesz jó szerintem. Várjál, A Krisztián menne arra. segítsen. Még egy kicsit. Várj, ezt a hátsót. Mert ahogy király. A Krisztián menjen átlébb. Igen, hogyan? Na, hajolj alá, menni fog az. Tartjátok, basszus? Engedd az ott. Igen. Szerintem, hogy szerintem Gyerünk, Krisztián, igyad, keményen. Kurva nehéz át kiestél. Jó lesz. Megy az még. Feküdj alá. Előző fog meg az asztalt. Ide, nyújj már ide. Ne oda, ide nyújj alá. Döntsük, gyerekek, döntsük. Lassan. Illetve érdekes. Azok sem érdekes. Lábadták az asztalt. Szívjad, keményen. Oké, jó. Igazából a nyakamba folyik az a... Ki a következő?